Sziasztok, drága sémafordító hölgyek! Üdvözöllek titeket a mai Sémasztorik előadásomon. Ha még nem találkoztunk, én Marlin Dorina vagyok, sémafordító specialista, és üdvözöllek itt a csoportban. A mai alkalommal egy olyan előadással készültem számodra, ami arról fog szólni, hogy miért neveled fel a férfit a kapcsolatban, illetve, hogy miért választasz alul, és hogy mi volt előbb a tyúk vagy a tojás, hogy igazából lehet, hogy nem is a választásodban van a probléma, hanem egyszerűen csak a te működésed és a választottad működése egy nagyon szép együttjárás hatására hozza ki ezt az eredményt, hogy te úgy érezheted, hogy felneveled a másikat a kapcsolataidba. Ugye, még mielőtt belecsapnánk, szoktam ajánlani, hogy készíts magadhoz nyugodtan jegyzetfüzetet, tollat, jegyzetelj, itt most van erre tér, van erre szabadságod, és ne csak hallgassd mondjuk főzés közben az előadást, hiszen úgy lesz értelme, úgy lesz hasznos számodra, hogyha tényleg el tudsz mélyülni saját magadba, és egy kicsit befelé tudsz figyelni, hogy benned hol indulhatnak el ezek a gátak, ezek a blokkok. Fogok beszélni szokásos módon arról, hogy milyen tünetei vannak ennek a jelenségnek tulajdonképpen, honnan tudod észrevenni, hogy te felneveled a férfiakat a kapcsolataidban, illetve arról, hogy mi ennek a háttere. Mi előzi ezt az egészet meg, hogy te egy ilyen működésből reagálsz, működsz, és ezek után fogom a tévhiteket és azt a gyakorlati részét elmondani a történetnek, amit gyakran látok klienseknél is, hogy egyszerűen nem tudjátok, hogy ez hol csúszik félre. Ezt fogom feltárni számodra, illetve a megküzdéseket és a sémákat fogom hozzá igazítani, és 3 darab tévhitet hoztam a mai alkalommal is neked, hogy emögé tudjál nézni, és hogy részletesen tényleg körüljárjuk ezt a témát. Rendben. Még egyszer örülök, hogy itt vagy, és hogy kezdjünk is bele a mai előadásba. Szóval, milyen tünetei lehetnek annak, amikor tényleg alulválasztunk, vagy úgy érezheted, hogy te vagy a felnőtt a kapcsolataidba. Ugye azért hozzá kell tenni, hogy itt is megint különbséget érdemes tenni, és szükséges is tenni az igények és az elvárások között, hogy te egy olyan férfit keresel a kapcsolataidba, aki mindig stabil, mindig úgy tud felnőttként viselkedni, aki rendíthetetlen, ugye ez már maga egy elvárás lesz, és ez egy hiányból fakadó történet lesz itt a te esetedben. Azonban, hogyha egész egyszerűen találkozol valakivel, összejöttök, alakul, ahogy alakul magától a történet, és akkor kezded el észrevenni, hogy valami nem az igazi. Azt tapasztalod, hogy nagyon fáradt vagy, terhes neked ez az egész, mindent te szervezel, te viszed a hátadon a kapcsolatot, te kezdeményezel programokat, te kéred meg a másikat, hogy vigye le a szemetet, mert nem veszi magától észre, te állsz anyagilag jobban dolgokat, mondjuk a másik, ugye nagyon extrém esetekben ez odáig is kifuthat, hogy a másik elveszti a munkáját, te tartod el, egy idő után nem tudsz felnézni a másikra, bármilyen okból kifolyólag is, vagy megkapod esetleg azt a másik oldalról, hogy te túl sok vagy, vagy mindig háttérbe szorulsz, hogy a másiknak jobb legyen, esetleg túl gondoskodod, ugye az adott szituációt túl aggódod, túl szorongod, túlságosan aláraksz a másiknak mindent, úgymond, odaadsz neki mindent. Egy idő után ugye a másik is azt élheti meg, hogy igazából ő nem cselekvőképes ebbe a kapcsolatba. Na igen ám, és hogyha ezeket te érzed belülről, ugye ez okozhat egy belső frusztrációt, egy szorongást, hogy tulajdonképpen most akkor így mi a baj velem, nehogy a másik elhagyjon, megélheted azt is a kapcsolatban, hogy igazából teljesen egyedül érzed magadat a problémáiddal, hiszen a másik nem feltétlenül hallgat meg, vagy lehet, hogy te nem tudod, hogy hogyan kommunikáld ezt az igényedet. Még egyszer felhívnám a figyelmet arra, hogy nagyon fontos az, hogy az elvárásaidat tisztázd magadba. Ugye mik az elvárások? Elvárás mindig az, ami a másiknak egy terhet okoz a kapcsolaton belül. Neked igényed lehet arra, hogy a másik megváltozzon, viszont elvárni nem várhatod el azt, hogy ő mondjuk magától észrevegye azt, hogy nem tudom, betelt a mm, mosogató, és akkor azt el kéne mosogatni. Ugye ezek mind-mind női működések,
és akkor ilyenkor kérdezhetek tőlem jogosan, hogy hát de igen, de miért mindig én legyek az okosabb nőként? És a klienseknek is el szoktam mondani, hogy ez ugye egy evolúciós alapon is alapszik, ez az egyik, a másik része pedig, hogy a férfiak teljesen probléma megoldóan működnek a életüket tekintve, mi nők meg inkább a kommunikáció, az érzések terén vagyunk otthon, ugye agyi különbségek is vannak ilyen szempontból. És mindenképpen azt érdemes itt tudatosítanod, és szétválasztanod, hogy ugye te mivel küzdesz. Azért soroltam föl egy pár példát, egy pár tünetet, hogy te miben érzed azt, hogy felneveled a férfiakat, és ezt írd is le magadnak, arra kérlek, hogyha van előtted jegyzetfüzet, hogy miben érzed te ezt a hiányt. Mert az is előfordulhat, hogy eleinte ugye férfias férfiakat választasz, aztán az derül ki, hogy nem olyan sikeres a munkájában, mondjuk te sikeresebb vagy, azt érzed, hogy nem vagytok egy szinten ilyen szempontból, nagyon sok tünet lehet itt. Jó, hogyha ez megvan, ugye nézzünk egy picit ezeknek a problémáknak a hátterét, hogy hogyan is alakul ez az egész ki. Ugye megismerkedsz valakivel, jónak tűnik az egész, alakul, ahogy alakul, gördülékenyen, vagy lehet, hogy már az elején vannak jelek, és tapasztalatom szerint azért az elején már szoktak jelek lenni, hogyha valaki éretlen érzelmileg, csak ugye nagyon sokszor ugye azzal szembesülök, akár itt a konzultációkon, és hogy a kommunikációban nem tudjátok belevinni azt, hogy igazából mik az igényeitek, nem tudjátok, hogy hogyan érdemes ezt kommunikálni a másik számára, és nagyon sokszor elvárásként csapódik ez le a kapcsolaton belül. Harmadrészt pedig ugye nagyon ti se tudjátok beazonosítani, hogy akkor éppen mi történik bennetek, vagy féltek előhozakodni a saját igényeitekkel. És innen jön az a része a sztorinak, hogy be tudnak csúszni olyan típusú emberek az életetekbe, akik valóban nem érzelmileg érettek, hogyha van egy önfeladó működésed, akkor te automatikusan beállsz arra a helyre, abba a pozícióba, hogy jó, innentől kezdve én akkor nekem ez a dolgom, hogy a másikat boldoggá tegyem, hogy elintézek helyette dolgokat, hogy érzelmileg kiszolgáljam, de én abból nem kapok vissza semmit abból a kapcsolatból. És ezért nagyon fontos, hogy te a saját igényeiddel tisztában legyél, mert ha nem vagy vele tisztában, akkor ott nagyon sok minden el tud ám csúszni. Mi ennek a háttere? Annak, hogy te ezekben a kapcsolatokban futod az ördögi köreidet. Öm, Vissza kell nyúlnunk ugye a családhoz, hogy ezt megértsd. Nem feltétlenül kell, hogy hatalmas dolgok történjenek veled gyerekkorban, hatalmas traumák, egy érzelmi elhanyagolás már okozhat egy olyan fajta terhet, hogy te folyamatosan szeretnéd bizonyítani a kapcsolataidba, szeretnéd hasznosnak érezni magad, és ugye a hasznosság fogja számodra a biztonságot is nyújtani. Ez a fajta hasznosság lehet az, hogy te a másikat kiszolgálod. Lehet az, hogy érzelmileg mindig támaszt nyújtasz neki, akár megoldott helyette a problémáit. Te szorongsz azon, hogy ő hogy fogja megoldani, vagy feloldani a munkahelyén a bármilyen elakadását. Rengeteg-rengeteg terhet átveszel, tök automatikusan, és nem választod le magadról, hiszen nincs meg az a belső párbeszéded és belső kapcsolódásod, ami ahhoz szükséges, hogy te le tudd azt szűrni, hogy oké, ez az övé, nekem ezzel semmi dolgom nincsen, majd ő ezt megoldja, hiszen felnőtt ember, hanem automatikusan ugye beállsz oda, hogy jó, akkor oldjuk meg ketten, és haladjunk gyorsabban, mert hogy van egy ilyen attitűdöd, hiszen akkor én megnyugszom, köszönöm szépen, és az általában mind ugye rólad fog szólni, nem a másikról. Mi van a másik oldalt? Ugye milyen férfiakról beszélgethetünk, hogyha egy kompetens férfival találod magad szembe, aki tudja az igényeit, tisztában van a saját határaival, ő azt fogja mondani, hogy figyelj, ezek az én dolgaim, majd én ezt megoldom, te ezzel ne foglalkozzál. Hát igen ám, csak amikor a másik sincs tisztában a saját határaival. Na, onnan indul az, hogy határátlépések történhetnek a kapcsolaton belül. Ez jelentheti egy kommunikációsbeli határlépést, jelenthet fizikai határátlépéseket, mint például azt, hogy tényleg te fizeted helyette a lakbért, most csak nagyon drasztikus példákat mondok, de hogy ilyen nagyon apró dolgokba is, hogy
te találsz ki mindig minden programot, mondjuk, vagy te több időt szeretnél a másikkal tölteni. Vagy a másik mm, például öm, elvárja tőled, hogy te mindig helytálljál ebbe a női szerepbe. Ez is egy nagyon gyakori dolog. Szóval, hogy történhetnek határátlépések. Hogyha határtartási problémákkal küzdesz, ott ugye mindig megjelennek azok a minőségek, amik mondjuk akár egy családon belül hozott tanult információk lehetnek számodra, hogy például azt sem tudod, hogy hol vannak a határaid, mert hogy nem tartották tiszteletben, vagy a családon belül se voltak határok, és pont ebből adódóan ugye nem gondolod, hogy szükséged lehet határokra. És ezt sokszor azt látom a hölgyeknél, akiknek nincsenek meghatározva a saját határaik, hogy nagyon féltek is meghúzni, hiszen annak egy csomó következménye lehet, hogy én magamat választom a szituációkba, és nem meritek ezt meglépni, mert emögött van az a fajta elhagyatottságérzés, amit ugye akár gyerekkorban tapasztaltatok meg, akár a későbbiek során bármilyen kapcsolatotokban, de hogy ezek a sebek ott vannak. És ebből adódóan reagáltok nagyon sok szituációba. Remélem, hogy eddig követhető, amit át szeretnék neked adni. És ugye hogyan ki ez a gyakorlatban? Elérkeztünk ahhoz a részhez, mert elengedhetetlen, hogy már arról is beszéljek. Ugye a gyakorlatban mit tapasztalsz, zajlanak a hétköznapok, együtt vagytok, jól érzed magad, viszont marha fáradt vagy. Viszed a saját életedet, munkádat, stb. És elkezded átvenni az ő dolgaival kapcsolatos stresszorokat is, hogy teljesítő a munkába, ki fogják rúgni, hogy fogtok kijönni anyagilag akár. Viszed a háztartást, nem kér segítséget. És három nagyon fontos elakadás szokott lenni, amivel érdemes elindulni, és ez lesz a nagyon fontos rész, és ezt érdemes is felírni. Ugye az elfogadásbeli igényünk szokott sérülni nagyon sokszor, és hogy ezzel kapcsolatosan alakulnak ki olyan köztes hiedelmek, amik általában egy olyan levont következtetés lesz a szituációra vonatkozóan, amit, hogyha nem úgy teszed, hogy ezt elfogadod egy szabálynak. Lehet ez egy családból kapott szabály, hogy mondjuk lányként neked mindig gondoskodnod kell a többiekről, vagy te vagy a nagy gyerek, és akkor neked mindig okosabbnak kell lenned mindenkinél. Ugye ezek a szabályok a belsőddé válnak, és ezek alapján fogod élni az életedet. Mondok egy nagyon egyszerű példát, miért van az, hogy valaki mondjuk figyel arra, hogy legyen megtakarítása, valaki meg nagyon könnyedén veszi az életet, mert úgy gondolja, hogy ő mindig mindent meg fog tudni oldani. A másik meg szétszorongja magát, hogy oké, nekem nincs megtakarításom, akkor nem vagyok biztonságban. Ugye ez egy kapott szabály lesz, hogy kell, hogy biztonságban legyek, mert nem volt biztonságom. A másik meg olyan természetes játszik könnyedséggel tudja, hogy ő meg fogja tudni teremteni magának, neki meg az a saját szabálya, hogy ahhoz tartja magát, hogy oké, hát most történik bármilyen, meg fogom oldani. Az lesz a levont következtetése, a tanult információja. Az elfogadással kapcsolatban, amit tévhitet hoztam neked, és tudattalanul ez mélyen szokott futni, hogy örömet kell, hogy szerezzek másoknak. És amikor ez fut, remélem érzed ennek a súlyát, hogy neked örömet kell, hogy szerezz a másik embernek, ugye különben mi fog történni, megkérdezem, hogy mi a legrosszabb dolog, ami történhet, ha te nem okozol a másiknak örömet. És itt érdemes az első hangra hallgatni, ami most megszólalt ezen kérdésem hallatán, hogy mi az, ami ott bekapcsol. Nagyon gyakori az, hogy el fognak hagyni, vagy akkor ugye nem leszek értékes, hogyha nem okozok örömet. És ugye pont ez a része, amikor ez az értéktelenségérzés, elhagyatottságérzés, ugye az elhagyatottságérzés mögött általában ugye nem vagyok elég jó, de ha nem vagy elég jó, akkor milyen vagy? És általában ugye az értéktelenség szokott ott lenni, vagy a rossz vagyok, gyakori alapsémáink, ami ugye negatív, vannak pozitív alapsémáink is. Ö, szóval érdemes így mögé nézni, hogy igazából, hogyha nem okozol örömet a másiknak, nem szolgálod ki a másikat, nem leped meg őt ajándékok, ugye nagyon odaadóak tudunk lenni, mi nők a kapcsolatainkba,
És ugye ugyanazt a törődést, ugyanazt az örömforrást várnánk el a másiktól, és itt van ugye az elvárás szó a mondatomba, mert hogy magunkból indulunk ki. De ez nem feltétlenül törvényszerű, hiszen ha magadból indulsz ki, akkor az nem lesz egy ideális elvárás a másikkal szemben, hiszen ő azt fogja adni, amit ő normálisnak érez, vagy ideálisnak érez. És ezt érdemes ugye az arany középutat megtalálni. Aztán a második tévhit, amit hoztam, a teljesítménnyel kapcsolatos lesz, hogyha ugye sérül, vagy kaptál olyan hiedelmet, hogy bármit teszek, a legjobbnak kell lennem. Hát ha bármit teszel, és a legjobbnak kell lenned, akkor általában úgy ezzel a maximalista hozzáállással végzed a dolgokat, és túlkompenzálsz, túltolod a dolgokat, de ugye ennek pont az a lényege, hogy teljesítmény alapon működsz, legyek hasznos, legyen meg az eredménye annak, hogy én ilyen vagyok, várok cserébe valamit, ugye elvárok, hogyha én ezt megteszem ő neki, akkor ő neki ezt valahogy viszonoznia kell, ezt mondjuk viszonozhatja úgy, hogy nem tudom, eljön értem kocsival a munkahelyemre, hogy általában teljesítményben öm, várjátok vissza, de hogy ugye nagyon sokszor ez érzelmi szinten van, mint elvárás, hogyha én ennyi mindent megteszek érte, akkor legalább csak annyit kérek, hogy ilyen ő köteleződjön el mellettem érzelmileg. Csak ugye nem kötitek azt össze, hogy te, amíg teljesítményben pakolod bele az energiát a kapcsolataidba, addig érzelmi alapon nem történik semmi. És itt van egy nagyon hatalmas gubanc, általában a működésekben, amiket ki szoktunk bogózni a sémafordító mentor programban, hogy oké, te teljesítménybe belerakod. Persze gondoskodsz róla, de ezek általában nem érzelmi kapcsolódások. Mert hogy mivel téged teljesítmény alapú jutalmaztak valószínűleg a gyermekkori háttér, ugye általában az, hogy azt ismerték el, hogyha jó jegyet kaptam, vagy az igazából egy normális állapottá vált, hogy nagy eredményeim lettek, de érzelmileg nem sikerül kapcsolódni a másikhoz, mivel azt te se tanultad meg, mert hozzá se tudtak jól kapcsolódni érzelmileg. És ez az érzelmi kapcsolódás rész, hát erről is tudnék mesélni, ez egy külön előadás témája, de nagyon sokat dolgozunk ezzel, hiszen hogyha érzelmileg én nem tudok rákapcsolódni a másikra, ergo onnan már ki fogom tudni szűrni, hogy a másik érzelmileg érette, akkor egyrészt nem fogom tudni kiszűrni azokat a típusú személyeket, másrészt én se fogok tudni jól kapcsolódni a másikhoz, harmadrészt ugye folyamatosan újra és újra azt a kört fogom ismételni, mert hogy, és itt be lehetne hozni az asszertív kommunikációt, de persze fontos az asszertivitás, de ahhoz először szükséged van arra, hogy legyen olyan reflexiód, hogy egy informatív kommunikáció legyen arról, hogy bennem mi zajlik az adott szituációval kapcsolatosan, hogy én hogyan tudok ebbe a szituációba belehelyezkedni, és hogy én ebben jól érezzem magamat. Mert hogyha nem érzed jól magadat, ugye átveszed a felelősséget a kapcsolataidban, akkor szokott az lenni, hogy kabalacsajok vagyunk, ugye, hogy mindent megcsinálok a másik helyet, és akkor azt látom, hogy a másik meg nem tudom, szakít velem, mert mondjuk én nem tetszettem neki annyira, és a következő lány meg feleségül veszi, és nem érted, hogy hát veled mi volt a baj, általában húzási, határtartási problémák, hogy túl-túl-túl sokat adunk. Amikor túl sokat adsz, a másik egy idő után belenyugszik, és kényelmessé válik számára, és hátradől. És amikor hátradől, akkor elkezdődik az a kör, az a része, hogy nem fogok tudni rá felnézni férfiként, mert nem csinál semmit, minek nézzek föl rá. Ezt én is meg tudom csinálni. Ugye elkezded leértékelni. Először felértékeled, hogy ő milyen férfias, aztán, ahogy ugye te elkezdesz túlkompenzálni, mert ugye értéktelenség érzés van, meg elhagyatottságtól való félelem, rakod bele az energiát, és amint elkezdődik az, hogy a másik hátradől, mert hozzászokott valamihez, és lehet, hogy te leszoktatod, tök tudattalanul, olyannal is találkoztam már, hogy ezt ne csináld, majd én megcsinálom. Az a jó, amit én csinálok. Ugye itt a tökéletességre való törekvés, kiveszed az irányítást a kezéből, nálad kell, hogy legyen a kontroll, mert az adja a biztonságot.
akkor a férfi lenevelődik erről, ez egy nagyon szép szó, de hogy konkrétan leneveljük. Hogy jó, hát ő akkor neki, nem tudom, majd hogy szólsz te, hogy ő mikor jöhet, mint férfi a képbe. Öm, Remélem, hogy érthető ez a része. És a harmadik vonal, amit hoztam, az pedig ugye a kontroll iránti igényünk lenne. Ö, ugye ezt már kétszer elmondtam itt az előadás során, hogy a kontroll egyenlő általában a biztonsággal, de itt bejön az is, hogy ugye nagyon nehezen tudtok általában segítséget kérni, párkapcsolaton belül is, főleg, hogyha van egy ilyen működésed tudattalanul, hogy felneveled a másikat, vagy leneveled dolgokról, ugyebár, a jó dolgokról is le tudjuk szoktatni a másikat, és ugye a saját problémáidat csak te oldhatod meg jól. És sőt, még lehet, van olyan hitrendszered is, hogy a másik problémáit is csak te oldhatod meg jól, ez a maximalistáknál ez általában elég gyakori, hogy csak az a jó, amit én mondok. És innentől kezdve nagyon nehéz lesz veled versenyre szállni, mert ugyanis, hogyha csak az a jó, amit te mondasz, akkor igazából onnantól kezdve senki nem rúghat labdába. Energiába sem, hogyha megnézed, tehát nincs ki beálljon melléd, mert ha csak az a jó, amit te csinálsz, ahogy te teszed a dolgokat, ahogy te intézed a dolgokat, nem tudod megkérni a másikat, hát nyilván egy idő után a legtöbb teher az rád fog nehezedni. És ezek tök automatikus működések, mert te jobban tudod. Ez automatikus, hogy én átveszem mindenről, átpakolom magamra a kontrollt, én úgy érzem magam biztonságban, ha én intézek mindent. De nézd meg, hogy ez mivel jár. Általában ugye járhat ez egy alulválasztással a kapcsolatban, de járhat azzal is, hogy találsz egy ideális partnert, és szabotálod azt a jó kapcsolatot, pont emiatt a működésed miatt. És itt van az, ami ugye a havatortán, hogy te szabotálni is tudod a jó kapcsolataidat, nem csak alul tudsz választani, hanem egész egyszerűen a saját szemüvegeden keresztül a másikat leértékeled egy olyan dolog miatt, amit te generálsz a kapcsolatban. És ez nem mindegy, hogy te vajon alul választasz a kapcsolataidban, vagy a tudattalan működésed miatt a másik egy idő után hátralép, és azt mondja, hogy jó, hát igazából nekem ez így nagyon kényelmes. És ugye van a másik véglet, hogy nagyon domináns pasikat keresitek, hogy nektek ne kelljen semmit se csinálni, ugye, mert hogy majd ő megcsinálja. Na, az ilyen pasik azok, és hogyha tényleg ez egy nagyon tudattalan szinten működik nálad, akkor szokott az lenni, hogy bejön a narcisztikus, bejön a mindenféle narcisztikus, tehát hogy ezt most tényleg idézőjelben mondom, mert nem szeretek dobálózni ilyen jelzőkkel, mindenkire rámondjuk már, Ö, de hogy tényleg bejön egy olyan működés, aki túlkontrollál, ledominál, ledegradál, stb. És olyankor megy a pánik, hogy akkor itt most amúgy mi történik, meg hogy miért ilyenek jönnek ugye sorba, lejjebb viszi az önértékelésed, ami amúgy sem magas, hiszen túlkompenzálsz, és akkor onnantól kezdve meg egy nagyon szép történet tud kialakulni, ami megint csak egy másik előadásnak a témája. Szóval remélem, hogy sikerült inspirálódni ebből a sémasztorikból, mert hogy így viszitek bele magatokat igazából a zsákutcákba és az ördögi köreitekbe, és nagyon szép folyamat azt látni, amikor valaki tényleg elkezd kinyílni, és elkezdi lebontani ezeket a falakat magába, viszont ez sokszor csak segítséggel tud megvalósulni. Így arra biztatlak, hogyha tényleg így mélyre ért ez a mai előadás, akkor igényelj időpontot a felvételi konzultációra, a Sémafordító Mentor programba. Márciusra még maradtak szabad időpontjaink, és ne engedd, hogy ezek a tudattalan mintázatok szabotáljanak és irányítsák az életedet, mert hogy ennél sokkal jobbat érdemelsz. Örülök, hogy itt voltál, és velem tartottál, és hát csodaszép estét kívánok neked. Szia!